is megzakkant. A vég az lett, hogy leöntötte magát benzinre és meggyújtott otthon. Láttam a saját szememmel, hogy tesznek tönkre embereket, családokat. Hát fel is vágtam. Ki először találkozik vele, csak a jó oldalából találkozik. Egy ilyen film után elkezdenek minket támadni? Akár. Az biztos, hogy rákerültek egy listára, mint a szientológia ellenségei. Rejtélyes öngyilkosságok és a Szientológia Egyház. Ez volt a címe annak a nagy visszhangot kiváltó 2005-ös újságcikknek, amely a szientológiával kapcsolatos rémtörténetek közül talán a legszomorúbbakat járta körbe. A szientológusok természetesen tagadják, hogy összefüggés lenne a halálesetek és a szientológia alkalmazása között. 2017-ben újabb furcsa haláleseteket tárt fel egy oknyomozó újságcikk. A bizonyítékok sorának viszont még nincs vége. Ugye még csak most lesz egy éve, hogy a tesóm úgy döntött, hogy ő megöli magát. És emlékszem, hogy hajnalban kopogtattak az ajtón a rendőrök, és így kinyitottam az ajtót, és emlékszem, hogy ott álltak egy nő meg egy férfi, és így elég furák voltak. Mondták, hogy egy szomorú hírt kell közölni ők, és én emlékszem, hogy én így mi? Tehát, hogy így ezt így nem lehet felfogni. És főleg az a legdurvább, hogy az emberek a halált kezelik, illetve ahogy nem kezelik. Ez a rendőr is semmi baj, nincs, és így, nem tudom, ez a távolság, ez a sok, ez a nem tudják kezelni az emberek ezt. És én sem tudtam kezelni, mert csütörtökön hívott telefonon, és én csak este láttam, és úgy voltam vele, hogy majd másnap visszahívom. És soha többet nem tudtam visszahívni. És ő annyira jó szívű volt. Én sehol nem tartanék tudatosságban, ha ő nem kezdi el ezt tini korunkba, hogy adjunk agykontrollra, meg menjünk ide, meg oda, meg amoda. De hát ő nagyon úttörő volt ebben az egészben, és annyira jó lelkű, ilyen nagyon művész lélek, és nagyon megsínylette az életet, hogy először azt gondolta, hogy a Jóisten fogja megbüntetni őt azért, mert hogy meleg, és nem merte ezt vállalni. Aztán ugye bekeveredett a szientológiába, ahol meg ott baszogatták ezzel, hogy ő meleg, és akkor nem mehet át a hídon, meg neki ez az élet már befellegzett, és hogy neki már kampec, és ebben az életében már nem tudja jóvá tenni azt a rengeteg bűnt, amit elkövetett, semmit nem követett el, és annyira félt, annyira elhitte azt, hogy amit ezek az emberek ott állítottak. Hogyan tudtad meg, hogy ő kapcsolatban áll a szientológiával? Ezt még ő mesélte nekem, hogy elkezdett ilyen tök lelkesen, hogy még engem is beajánlott, csak engem így nem tudom, engem ezek nem vonzanak, meg nem is eleve már megítélem, az a baj, ezt a szót, meg ezt az egészet, és így óckodok tőle. Úgyhogy engem nem nagyon tudtak így behívni semmilyen auditálásra, vagy mire.
de hát ő meg ilyen tök lelkesen járt ilyen tanfolyamokra, hogy etika, meg minden, és tényleg mutatott ilyen videókat a YouTube-on, amik valóban nagyon jól voltak összerakva, ilyen nagyon hatásvadászul, de tényleg úgy, hogy wow, ez tényleg tök jó lehet egy ilyen tanfolyam. És akkor ő kezdett el oda járni, és egy idő után elkezdett ilyen furcsa lenni, hogy fizetett, és azt mondta, hogy hát majd ő nem tudom, clear-ré válhat, vagy valami ilyesmi, de hogy nagyon sok ilyen fura szót használt, amit nem nagyon tudom, hogy pontosan mit jelent. Csak azt tudom, hogy valami Csilla volt ez, akivel ő tartotta a kapcsolatot, és nagyon sokat bántalmazta ez a Csilla üzenetben, amiket régen mutatott nekem, de sajnos most nem tudom már megmutatni. Mielőtt meghalt a tesóm, azelőtt megismerkedtem ezzel a Csillával, és ő tudta, hogy én ki vagyok, én meg nem tudtam hirtelen, hogy ő ki, és még akkor is megpróbált lebeszélni arról, hogy a saját testvéremmel tartsam a kapcsolatot. Mert hogy ő nem azt mondta, hogy gonosz, de hogy valami ilyesmi szót használt, hogy hát ő labilis, vagy valami van vele. És tényleg a szegény testvérem, ő valóban nagyon lelkileg labilissá vált, olyan szinten, hogy önmagától bevonult a pszichiátriára, meg minden, ahonnan sajnos ki is vonult. Kereste a segítséget mindenben, a olajokban, a terápiába, de hogy már olyan szinten eluralkodott az agyán a pánik, és az, hogy neki nincs, hogy ő elfogadhatatlan, hogy ő gonosz, hogy ő nagyon rossz dolgokat tett, semmit nem tett, csak élte az életét és próbálgatott dolgot, mint mindenki más is. És hogy annyira nagy volt már benne ezáltal a szégyen és a bűntudat, hogy valószínűleg ez az, ami miatt ezt tette. Mit tett? Nagyon régóta mondogatta azt, hogy majd ő egyszer öngyilkos lesz, de ugye az emberek, ezeknek az embereknek nem hisznek, mert úgy vannak, hogy már csak feltűnési viszketegsége van, meg így akar figyelmet, meg stb. Egy idő után az ember ezt gondolja. És én is csak most jöttem rá, hogy nem, amikor valaki ezt mondja, az komolyan kell gondolni. Mert hogy ott ő segítséget kér valójában becsomagolva. És duplán biztosra ment. Felvágta az erét, és kiugrott a 8-ról. Azt mondták, hogy azonnal meghalt. Csak nekünk nem szólt a rendőrség, hogy vért fogunk találni a lakásba, úgyhogy jól meg voltunk lepődve, amúgy akkor be kellett menni. Úgyhogy... Hogyan tudtad ezt a feldolgozni? Hát... Sehogy. Mindig bűntudatom volt, hogy vajon ha jobban figyelek rá, tudok neki segíteni. Vajon akkor is megteszi, hogy tudtam volna neki segíteni jobban. Hagyott egy búcsúlevelet, és ez tényleg az ő írása volt. És akkor ugye a rendőr mondta, hogy hát tényleg ő az. És akkor bementünk a halottas házba, hát nyilván nem engedték meg, hogy megnézzük, de hogy mondták, hogy tényleg ő az. Olyan dolgokon aggódtam, hogy a temetésén, hogy minden rendben legyen, hogy szép legyen, hogy tényleg úgy temettük el, hogy szép ruhába, hogy a koporsójára rárajzoltam az ommot, meg minden ilyen védelmi szimbólumokat, meg tettünk be nem is tudom, pénzt. Tettem be pénzt, hogy tudjon fizetni a révésznek. Ilyenkor az emberek mindenféle ilyen eszébe jut. Egyszerűen csak szeretném, hogy a világ tudjon arról, hogy ő mind ment keresztül, hogy amikor azt hiszi
az ember, hogy nem tud senkire se számítani, amikor azt hiszi, hogy egyedül van, és hogy senki nem érti meg, hogy mind megy keresztül, és bolondnak nézik, mert a tesómat is azt mondták, hogy jó, hát ő bolond, meg borderline személyiségzavaros, meg mindenféle ilyen dolgokat ráakasztunk. Akkor amikor megölte magát, akkor hogy gyáva, és hogy semmit nem tudunk, szart se tudunk emberekről, de megítéljük őket. És hogy azt szeretném, ha az emberek tudnák, hogy ha ilyen gondjuk van, ha ilyen dologba keverednek, ha azt látják, hogy a rokonok valami segítségre szorul, azt vegyék komolyan, mert jobban kell egymásra figyelnünk, én is erre jöttem rá, hogy annyira rohan a világ, hogy elmegyünk egymás mellett, és valahogy eltűnik a szeretet, meg az igazi figyelem, és hogy emberek életét tudjuk megmenteni azzal, ha igazán figyelünk rájuk. Én nem először találkozok a halállal, mert édesanyám is meghalt, amikor 14 éves voltam egy műtétben. A mamám, aki nevelt, ő is meghalt, tehát hogy nagyon sok mindenki meghalt már körülöttem, és igazából tudom, milyen az, amikor valaki tényleg egyedül magányos, és hogy mit jelent ez az érzés, amit azok, akinek élnek a szülei, akkor is, ha az Nyíregyházán él, de ott van benned az érzés, hogy a szüleid élnek. És ez egy ilyen biztonságérzetet ad. És azok, akik árvák, azok azt hiányolják, hogy nekik nincs ez. Ha egyedül vagy karácsonykor, akkor nincs ez, hogy felhívod az anyukádat, hogy figyelj, hazamehetek a régi szobába, hanem nincs kit felhívnod. Tényleg egyedül vagy. Nincs ez a biztonsági zóna, ami titokban mindenki mögött, akinek még vannak szülei, ha jobban velük, hanem akkor is ott van benne. Én ott meghaltam, amikor a tesóm meghalt. Tényleg, és 50 napig lebegtem a semmiben, és ha hisztek, ha nem, van olyan, amikor az embernek van kilépési pontja, és ez meg van engedve, és engedélyt ad az univerzum arra, hogy oké, most itt eldöntheted, hogy itt maradsz a Földön, vagy tovább mész. És én ebben lebegtem egészen addig, amíg a testvéremnek ez a buddhista szertartása volt, mert én mindent, amikor ugye ő elhunyt, akkor téged is felkerestelek, Dia, mert szerettem volna ezt a szientológiát meghurcolni, ugyanis én tudom, hogy milyen a testvérem, és azt is tudom, hogy a mugli világ őt bolondnak mondja, viszont azok, akik tudják, hogy itt mi zajlik energetikailag, mi zajlik az ember fejében, és mi zajlik a lelkében, és hogy lehet egy embert manipulálni, bántalmazni érzelmileg, ezt én szerettem volna jobban megérteni. A szándékom nem az, és most sem az, hogy én itt direkt a szientológiát hüntessem, meg arra kenjem rá, viszont ha ők a hibásak, akkor igenis tudjan erről az emberiség, és igenis tudjanak a többiek, az áldozatok, hogy ne legyen, senki ne essen ebbe a csapdába. Ez volt a baj a tesómnak is, hogy ő fizetett, majd utána, ugye hát nyilván azt hiszem, hogy azt ígérik ők, hogy fizetsz, és megvilágosodsz. És ezt mindenki, aki gyakorló tudja, hogy hát az ilyen könnyű lenne, én is fizetnék. De hogy ez nem így megy, és hogyha nem sikerül, vagy bevered vallani, hogy itt valami kaka van, akkor meg azt mondják, hogy te vagy a béna, meg te vagy a szar, és te vagy az, aki nem sikerült megvilágosodnod, és hogy ez a totális egyedül hagynak téged, de meg még hibáztatnak is, meg még elhordanak mindenféle szarnak, és akkor én azon csodálkozom, hogy például te is hogyan szedted ki magad ebből egyedül, mert az én tesóm nagyon művészleg, nagyon jót tett lélek, ugyanolyan naív, mint amilyen én is, hogy én se feltételezem az emberekről a rosszat, mert mivel magamból indulok ki, én nem feltételezem azt, hogy mi kiraboljuk egymást, meg megkéseljük a sarkon, meg ilyenek, és ezek így, akkor ilyet látok, akkor így totál megdöbbenek, hogy úristen, ilyen van, Jézusom, és hogy ő meg még jobban ilyen volt, ugye egy csodálatos zongoraművész, és hogy az ilyen embereket annyira meg tudják vezetni. Úgyhogy igen, mindenféle szót használt erre a szientológiából, de nem tudom ezeket a szavakat sajnos. Ezt tudom, hogy nem mehet át a hídon, és hogy neki már befellegzett, és nem lehet clear. Miért is nem? Hát már, hogy bűnöket követett el. Az, hogy férfit szeret, vagy hogy meleg, ez már bűn. És ez olyan bűn, ami megbocsájthatatlan. És ugye sajnos szegény előtte pont a Biblia volt az, amiben így belekapaszkodott, és az is megítéli a melegeket, meg hát ugye a szientológiában meg még jobban ráerősítést kapott erre.
és hát annyira szégyelte ezt az egészet, hogy beteremtett magának ilyen betegségeket is, miután meg még jobban szégyelte magát, szóval így ebbe a szégyenbe nagyon belecsapták őt. És az Attila is kértem, hogy küldje át az üzeneteket, amiket beszélgettek egymással, és letiltott engem Messengeren is, meg Facebookon is, hogy én őt ne rágalmazzam. De még nem csináltam semmit, csak kérdeztem tőle, hogy szeretném jobban megérteni a testvéremet. Ő kitörölte az összes üzenetet. Jó. Szóval így eléggé gyanús nekem ez az egész dolog, és olyan fura. Hogy történtek után megkerested a Szientológiai Egyházat? Nem, téged kerestelek meg, mert én őszintén, ha bementem volna a még most is kimondod ezt, hogy szientológia, és akármennyire tudatos vagyok, én őszintén bevallom, hogy itt dobnék oda valamit. Csak embereket nem akarok bántani, de hogy nem kaptam telefonszámot, hogy kit hívjak fel, de őszintén annyira azt éreztem, hogy most hiába hívom fel, ezek úgyis mentegetni fogják magukat, a felelősséget nem fogják vállalni, én meg csak erre ideges leszek, és jól behúznék nekik egy papuccsal, szóval, hogy nem láttam értelmét, hogy mit tudok én ott mondani, főleg mert nincsen semmim se a testvéremtől, még az üzeneteket, ugye Facebookot, meg a Google-t nem engedi hiába, ha hunyt el valaki, nem léphetsz be az ő személyes profiljába, és nézegetheted meg az üzeneteket, úgyhogy sajnos semmim nincsen ellenük, úgymond. Tehát ez a Csilla nevű hölgy, ő volt az, aki a testvéredet bevonta a szientológiába, ha jól értem? Nem tudom, hogy ő volt az, aki bevonta, viszont ő volt a kapcsolattartó, és tudom, hogy sokszor mondta azt a tesóm, hogy őt bántalmazza lelkileg, olyanokat ír neki ez a Csilla, ilyen gonoszkodásokat, meg ilyen szurkálódásokat, és nem hagyja őt békén, és hogy letiltotta már, meg ilyesmi, aztán visszatiltotta, szóval, hogy így azt tudom, hogy a tesóm küzdött, és azt hiszem, hogy ő el is búcsúzott ettől az egyháztól, de azok még utána azt mondták, hogy akkor ő, ha egyszer kilép, akkor soha többet nem mehet vissza, és így nagyon az is ilyen bántalmazóan zajlott, ilyen nyomasztóan és bűntudatkeltően, és hogy akkor ugye utána nem is tartják veled a kapcsolatot senki se, meg azt tudom, hogy igen, a Csilla volt a kapcsolattartó, meg a tesóm a végén már annyira félt, hogy azt mondta, hogy emlékszem, hogy 2019 decemberében írt nekem egy üzenetet, akkor mi pont nem tartottuk annyira így közel a kapcsolatot, hogy most azonnal adjam meg a bankszámlaszámot, ami összes pénzét átutalja nekem, mert fél attól, hogy őt meg fogják ölni, és hogy manipulálják, még a távolból is, meg követik, meg ilyeneket mondott. Én ezt nem értettem, hogy ez mit jelent. De hogy valószínűleg neki ő már annyira félt ettől az egésztől, hogy ezt így, ez volt benne érzésben, hogy őt követik, és valami nem oké, és hogy hatnak az agyára, meg olyanokat mondott, igen, hogy belelátnak a gondolataiba, igen, hogy auditálni kellett, és amit kiauditálnak belőled, azt felhasználják később ellened. Tehát az ilyen legmélyebb titkaidat, meg kis bűneidet, amiket bevallasz, mintha a pap felhasználná ellened, és hogy ettől ő tökre félt, hogy ezek így föl fogják használni ellene, de mondom, sajnos csak ilyeneket tudok felidézni, amiket tényleg így emlékszem, hogy ő mondott, és nagyon-nagyon félt. Hát ő nagyon sok tanfolyamot végzett. Emlékszem, hogy otthon így hegyekben álltak ezek a füzetek, meg azt hiszem CD-k vagy DVD-k tartoznak hozzá, nem tudom. Konkrétan emlékszem, hogy volt egy ilyen Ron Hubbard-os ilyen nagy, olyan, mint egy ilyen régi kazettatartó, és abban volt ilyen munkafüzetés, mert azt hiszem, hogy DVD-k voltak benne, de nem emlékszem, és akkor ő ugye az önfejlesztés, hogy önmagát jobban fejleszte és megértse neki, ez volt a motivációja, amire elkezdett ide járkálni. És ugye ő is hallott nyilván a szientológusokról, hogy azok szekták, de hogy ő benne valami megengedés volt, hogy hát ez lehet, hogy csak egy ítélet, és hát viszont ezek azt tudom, hogy ez az etika, vagy etika, hogy etikusak legyünk, és emlékszem, hogy ezt a szót annyiszor használt, hogy ez nem etikus, Diana, meg ilyen, hogy ezt nem szabad, tehát ő is elkezdte ezt gyakorolni, megpróbálta gyakorolni rajtunk ezt, hogy
mit illik és mit nem illik, meg mit szabad és mi szégyen, meg mit tudom én mi. Üzleti tanfolyamokat végzett még, azt hiszem, de pontosan a nevükre nem emlékszem, de egy ilyen 4-5 tanfolyamot biztos, hogy elvégzett. Ilyen elvonuláson azon nem volt, vagy nem mesélte nekem, de hogy auditálni meg folyamatosan járt, hetente vagy 2 hetente, és onnan csak ennyit mesélt. Később mesélte, hogy ugye meghallgatják, meg felveszik, amit mond, meg ugye ott be kellett karikázgatni dolgokat, és akkor valamikor újra ugyanazok a kérdések voltak, hogy megnézzék, hogy hazudsz-e, és akkor így néztem, hogy mi van, úristen. És akkor igen, ezt mesélte, hogy valahogy így nem tudom, hogy bukott ki a szög a zsákból, hogy mondták, hogy felhasználják ellene azt, hogyha ő kilép, vagy valami ilyesmi, vagy hogy titoktartás van, mert hogyha beszél, akkor azt, amiket őróla tudnak, azt felhasználhatják ellene, vagy valami ilyesmit mondott. Egy idő után az ő környezetében lenne is nyomasztó volt. Tehát ilyen nehéz. Érezte, hogy valami nem oké, de nem tudta, hogy mi nem oké, és hogy kéne, és azt is tudom, hogy volt olyan, amikor 3-an elmentünk moziba, és ő annyira furán viselkedett, hogy elkezdett ő teljesen vagy úgymond a társadalomból kiválni, és nagyon elmagányosodott, nagyon magára maradt a gondolataival, úgymond, és elkezdett ő nagyon furcsán viselkedni, valószínűleg úgy, ahogy ez a környezet viselkedik, de hogy az ugye ebbe a társadalmi rétegbe úgy nem értjük, hogy ő miről beszél, vagy miért látja másképpen, miért lát olyan dolgokat, hogy te elmész valakivel randevúzni, ez miért akkor hatalmas bűn, és miért látja ezt etikátlanak, vagy erkölcstelennek. Igen, ez az erkölcs, ezt is nagyon sokat mondogatta, hogy ez erkölcstelen, az erkölcstelen, és így nem értettük, hogy mi van. És így nagyon eltávolodott ilyen téren fejben is, meg úgymond egy idő után tényleg emberileg is a normális környezettől, és nagyon másképp kezdett így gondolkodni, de közben oda sem tudott beilleszkedni, mert azt sem érezte annyira magáénak. Szóval, hogy így ezért mondtam, hogy nagyon lebegett szegény, és így nem tudta, hogy most mi van. És ezért hibáztatta magát, amit ráadásul mondott is, hogy még tőlük is ugye a szientológiától is megkapta, hogy ő a hibás, ő ugye annyi bűnt követette, hogy nem lehet már clear ebben az életében, úgyhogy jobb is, ha ennek az életének így off, és hogy ugye amikor ott egyedül volt, akkor nagyon az volt már benne, hogy tényleg ő lehet a szar, hogy nem látja, hogy nem tud kapcsolódni senkihez, se semmilyen szinten. És ilyen elveszett volt. Nagyon. Ebben a szientológiában például azt érzem, hogy itt szánt szándékkal viszont átverik az embereket. Tehát itt ez nem arról szól, hogy mi jót akarunk, hogy te megvilágosodjál, mert minden hülye tudja, hogyha én kérek tőled 2 millát, hogy te megvilágosodsz holnapra, akkor nagyon jól tudom, hogy ez nem fog megtörténni, de mégis megteszem, és elveszem az embertől a pénzt, és átverem, majd utána hibáztatom, hogy te miért nem világosodtál meg, te vagy a hibás. És hogy ez gonoszság viszont szerintem, és ez olyan rossz, nekem ez tökre fáj alapjáraton, hogy vannak emberek, akik szándékosan ártanak másoknak. Ő volt a tesó. És nagyon szép zongorista volt, és nagyon értékes ember, nem egy bolond buzi, hanem nagyon értékes. És olyan jó kis emlékeink vannak. Most egy csomó minden eszembe jutott, amin nevetgéltünk, mindig így megbökünk ilyen szavakat, hogy szkafander, és akkor ezen nevetünk, hogy szkafander, és hogy ezt milyen jól ki lehet mondani, vesz, hogy szuszpenzor, és ezeken mindig együtt nevettünk ilyen hülyeségeken. Meg rengeteg minden ilyen dolog van. Szóval ő nagyon motivált és életvidám volt. Szeretném, hogyha másoknak a tesója megérné azt, hogy lássa, hogy férjhez megyek. Meg
ilyen lehessenek még emlékeitek. Én azért vagyok itt, hogy ezáltal a történet által talán ti megúsztátok azt, hogy el kelljen temetni azt, akit szerettek.